de hát már csak azért is. Mert ugye volt egy olyan felvétel, most nem tudom mennyire emlékeztek rá, ahol ugye kanyarba ugye beelőzött az autó mögöttem, aztán szemből meg ugye jött a kamion. És ugye ott az a rész, hogy ez ki lett ragadva, külön fel lett töltve. Aztán ugye meg lett mutatva. És én arra kaptam olyan véleményt, hogy hú, hát én hibáztam, hogy nem tudok vezetni. És hogy elég szomorú, hogy olyan emberek kapnak nemzetközi fuvarozásban munkát, mint én, jogosítvánnyal. Hát most én ezen nevettem egy jót, röhögtem is rajt, mert hogy én nem tudok vezetni, mert hogy megmondtam az illetőnek üzenetben, ugye a Facebookon ment ugye a üzengetés, hogy hát mutasson nekem egyetlen egy olyan videó részletet a saját videóim közül, amikor én bárkit is minősítettem, hogy nem tud vezetni, miért így megy, miért úgy megy felőlem, aztán mindenki úgy megy, ahogy akar, mert tökön babon keresztül engem aztán nem érdekel. De én egyetlen egyszer szerintem nem mondtam senkire se, hogy ok nélkül, hozzáteszem, hogy engem veszélyeztettek, miért így megy, miért úgy megy, azon kívül én nem foglalkozok vele. És akkor visszatérve erre, hogy hát mégis mit képzelek én, hogy elég szomorú, hogy hát az én vezetési tudásommal rám mernek bízni egy olyan autót, holott az ő, mármint az illető, akinek ez a vélem, hogy ő milyen sokat megy, és ő nem csak itt a környéken megy, hát akkor én innen üzenném a kedves illetőnek, hogy hát nézd öcsém, én idén 2015-ben nyáron háromszor bementem Olaszországba tengerpartra, ebből egyszer szlovén tengerpartra úgy, hogy egy karcolás nélkül hazajöttek, nem dudáltak rám, nem villogtak rám, nem csináltam semmit. És akkor most merhetjük egymás egóját, hogy hú, hát én itt jártam, de ott jártál, én ezt csináltam, te azt csináltad. Ez a tipikus magyar hozzáállás, de tényleg, hogy irigy, rossz akaró, mindenben csak a hibát látja. Én arról nem tehetek, hogy ő a saját szürke kis életével nem tud mit kezdeni, hogyha nem tud boldogulni. Hát most felnőtt ember ő is, és nem tudom, egy évvel vagy kettővel idősebb nálam. Hozzáteszem, személyes ismerős az illető, és akkor mondom, hagyjad már, hát, és akkor írom neki, hogy mert ugye elég, hát most finoman kifejezve bunkó paraszt módon kezdte az üzenetét, hogy nem is tudom, minek nevezettem, és nem jut eszembe, és akkor írom neki, mondom, figyelj, mert hát én megadom a tiszteletet, hiába vagy itt idősebb nálam, hát akkor vissza nem kéne. És akkor írja, bocsánat, mondom, jó, semmi gond. Én reménykedtem, mert ó, szuper, ennyivel le tudtuk rendezni, jó, nincs semmiféle nézeteltérés, megbeszéltük, amit megbeszéltük. Félreértés ne essen, a kritika jó, sőt, örülök is a kritikának, csak az olyan kritikát nem bírom, ami arról szól, hogy ugye mondjam, aminek nincsen valóság alapja. Úgyhogy hát ugye ez a rossz májú kritika, hogy akkor is belekötök, még ha nincs is rá okom. Az ilyet nem bírom, nem is fogom szó nélkül hagyni, mert nem. És akkor még a beszélgetés itt nem értem véget, mert volt még egy részlet.
este volt. Ja, este éjjel volt. És volt az. Ja igen, hogy... mi értelme van ezeknek a videóknak, mert ez mennyire felesleges, hülyeség, értelmetlen baromság. Mert hogy miért veszem fel azt, hogy merre járok ezt a környéket, a körmendi környéket, és ezek szerint ő is nézi, ha tudja, hogy merre járok. Hogyha nem nézne, akkor honnan tudná, hogy én merre járok? És akkor írom neki, hogy mondom, miért? Hát mondom, körülöttetek forog a világ, hogy mondom, hogy ekkora ászok vagytok mindenhol, hogy köszönöm szépen, aranyos vagy. Köszönöm. Ti ekkora ászok vagytok. Én mondom, különösebb ott nélkül mondom, mindenbe bele kell szólni, mindenhez van hozzá, köszönöm, mindenhez van hozzászólás. És akkor írtam neki, hogy mondom, hát ha ez a mostani korszak nevezi magát felnőttnek, hát akkor az nagyon szégyen. Egy vagy két évvel idősebb nálam. Csak azt nem értem, hogy miért kell ennyire rossz indulatnak lenni irigynek. Mi a jó abban, hogyha a másiknak nem jó? Hogy hogyan mondjam, dögöljön már meg a szomszéd lova is, vagy mi? Yeah.
30 éves, aki így gondolkodnak. Ha mi lesz akkor egy 10 év múlva? Hát nem tudom, ez a korszak minél idősebb lesz, annál hülyébbek lesznek az emberek. Hát komolyan. Hát mi a jó abban, hogyha én nekem nem jó, akkor utána legyen már jó a másikra, csak ne öljön már meg az Európa, és utána az enyém betegeskedik. Hát fel is húztam rajta magamat, mert hát nem iskolások, nem orrások, hanem hogy milyen gyerek módjára gondolkozzunk, vagy nem tudom, ő nekik így jó, az ő életük így teljes. Múltkor ugyanezzel kapcsolatban volt megint az a kirohanáson, most nem tudom, az hányadik videó volt, 80, 3., 4. lehetett. Ugye akkor meg azért miatt szóltak le, hát akkor is ugye ugyanúgy, hogy hát mit képzelek én? Hogy én nemzetköziben megyek vezetni, mert hát... Hát mégis, hát hogyan képzelem én ezt? Hát, és ott is olyan emberek, meg volt ez a vélemény, akinek még jogosítványa sincs, hát könyörgöm. Én soha nem szóltam bele senkinek a dolgába, hogy hát miért mész ide dolgozni, miért ezt csinálod? Mit érdekel engem ki, mit csinál? Én magam boldoguljak, a családom boldoguljon, és onnantól ezen felül tőlem többet, úgymond validegen, aki nem családtagom, nem rokonom, tőlem nem várjon segítséget. Meg ezt én sem várom el, hogy senkitől családom kívül. De komolyan mondom, most már az a meglátásom, hogy minél idősebb lesz az én korosztályom, annál hülyébbek az emberek. Annál kritikusabbak, és olyan negatívan kritikusabbak, hogy nem a valós kritikával, hanem az a célja, hogy megbántson, lejárasson, kiröhögtessen, megsértsen. És ez így megy, mert a cégnél is így ment, ahol dolgoztam egy-két emberrel. Ezt most azért ne sértődjön meg senki, mert nem mondok neveket, mert eszembe sincs, mert nem akarok senkit sem megbántani, sem megharagítani. De 8 év alatt azért láttam azt, amit láttam, hallottam azt, amit hallottam. Amikor a osztálytársam összetörte véletlenül az autóját, mondtam volna neki, hogy hú, de balfasz vagy, mert összetörte. Én sajnáltam a srácot, megmondom őszintén. Tél volt, csúszott az út, összetörött az autó. Én sajnáltam, de az volt a szerencsé, hogy nem esett semmi baja. És volt olyan, aki azt mondta, hogy hú, de balfasz, mert nem tud vezetni. És az is olyan ember volt, akinek nincs jogosítvány, és fogalma sincs róla, hogy télen, mat jégen milyen vezetni. Gyerekkoromban is nem egy, nem két nézetel
beszélgetésünk, konfliktusunk volt, és akkor most feszegetném annyira a múltat, abból megint csak az lenne, hogy hát mit képzelek én, hogy ilyeneket elmondjam. Köszönöm, Paranazsó. Thank you.
videóban alig lehetett látni a felvételt, mert gyenge a felvétel. Szóval mondtam neki, igen, tudok róla. Mondom, tudok róla. Megvan már, mondom, az új kamera is. Csak mondom, az idő. Vagy nem tudom. Tehát értitek, hogy
arról a véleménye, azt mondja, hogy nem nézi, de mégis tudja, hogy miről szól. Hát akkor most kinek akarnak hazudni, vagy mi értelme van hazudni? Hát attól jobb, hogyha hazudik, vagy mit tudom, vagánya, faszább csávó valaki, vagy nem tudom. Az a menő, hogy minél jobban leiszom magam, matarészegen, azt se tudom, hol vagyok, mit csinálok. Az a menő, hogy arra van szükség. Jó, én tudom, hogy erre sincsen szükség, amit én csinálok, mert nem létfontosságú. Tehát, most igyam le magam, és akkor vegyem videóra, hogy hogyan fetrengek vagy mi, és akkor attól fasz a csávó leszek. Hát meg körülbelül. A legszerint akkor így van. Én tegnap szemem előtt volt egy olyan videó, ahol épp ez volt a téma, hogy egy szórakozó helyen, hogy hú de részegek vagyunk, és akkor az hú de fasza, és azt se tudjuk, mit csinálunk, hol vagyunk, kivel vagyunk, időben gondolom, mikor vagyunk, de az tök jó. Nem tudom, de tényleg erre van szükség. Ez a lényege mindennek, hogy iszok. Én nem ítélem az alkoholistát sem, ugyanúgy, hogy a kurvákat sem minősítem. Valamiből neki is élnie kell. Éljen ebben. De akkor ne minősítsem másokat. Kérek, így
előre mindenkitől, aki esetleg magára veszi. De a mai fiatalok többsége, higgyétek el nekem, hogy nem tudja megbecsülni azt, ha van neki egy számítógépe, ha van neki egy motorja, ha van neki egy autója, mert az a baj, hogy nem ő dolgozik meg érte, és fogalma sincs róla, hogy éppen azért mennyit kell dolgozni, hogy meglegyen. Például mondjuk egy Suzuki.
nem is figyeltem soha, hogy ide be lehet-e, vagy hát ide honnan lehet bejönni. Amit kellett elintéztem. Csávó, hogy csinálja a tankolást. Habár látom ott a hölgy meg megy el, akkor meg átállok oda a másik oldalra.
utcatolatok, mert lesz még egy kis dolgom benne a kuton. Ha valaki jön tankolni, akkor ne legyek neki útba. Bemegyek fizetni meg, be kell mennem, amúgy is. Szép szürke Honda mögé. Csávó, megvettem, annyira rám állt. Szia! Na most még egy helyre kell bemennem. Remélem azért beengednek. Látjátok, hogy mire értem. Remélem, hogy beengednek.
eléggé szarul van. Alig lehet belátni, jön onnan valaki, vagy nem. Mondjuk itt annyira belóg ide a kamionoknak a hátja a parkolóba, hogy nehezen lehet látni jobb, hogy a széggel jön-e valaki? E? Vagy nem? E? Thank you.
mindegy, hogy hogyan van beállítva. Ha szemben érkezett, nem elrakítja el. Megálltam, nem nagyon szeretik, hogy egy utólag van be szerelve az autóba. Mert egy rendőrség meg műszaki, vagy műszaki állomások. Visszaállt alakítani a sima H4-eshez a csatlakozót.